Van az ifjúságnak egy olyan rétege, aki megunta a politikát, azért, mert csalódott bizonyos szempontból, más szempontból pedig valóban unalmas és túlságosan túlzott, ami itt nálunk történik. Anélkül, hogy politikai eladások lennének ebben a táborban, lehet, hogy kemény politika, amit mi itt csinálunk, és pedig az, hogy megpróbáljuk azt megadni az itteni, az erdélyi magyar fiatalságnak, ami miatt esetleg kivándorolna. Tehát, hogy konkrétabb legyek, megadni nekik azt, hogy Nyugat-Európa, a magyar lakta vidékek és még Észak-Amerika diákjaival is találkozzanak itt Homoródfürdőn, hogy olyan színvonalú előadásokat lássanak, hallgassanak, amilyeneket itt eleddig nem találtak meg itt Romániában, és hogy egyáltalán egy olyan nemzetközi diáktáborba vehessenek részt, amilyen eddig csak külföldön volt. A fontos az, hogy végül is az utolsó nap, hogy hogyan fognak eltávozni innen az emberek, milyen emlékekkel, mi marad meg ebből a táborból. Szerintem az fog megmaradni, hogy egy óriási nagy táborban vettek részt, ahova sikerült elhozni ilyen, mondjam így, nagy ágyukat, mint a Bojtorján együttes, vagy Zorán Magyarországról, hogy voltak érdekes előadások, táncház, buli, esetleg megismerkedtek olyan emberekkel, akikkel érdemes volt barátságot kötni, hogy olvastak egy tábori napilapot, és esetleg még azt is, hogy szép idő volt, és szépek a fák.
A Homorodi tábornak több célja van. Az első az, hogy egy olyan egyhetes együtttartózkodást biztosítson erdélyi diákoknak, amely keretén belül legyen lehetőségük a Kárpát-medence más régióiból is találkozni diákokkal, ugyanakkor az életformánkat és egyáltalán önmagunkat megismertessük nyugati diákokkal is, ezért nemzetközi tábor. Bele lehetne sok mindent magyarázni a Homorodi táborba, végül is a fő kicsengése az a szórakozás, az együttlét, és ennek összekapcsolása a hasznossal, már amennyire ez a sok tevékenység, amit itt megszerveztünk, meg egyáltalán a környezet megengedi azt, hogy komolyabb témákra is odafigyeljünk. Pusztán az, hogy körülbelül 3000-3100 diák itt megfordult, aminek azért a 95%-a az magyar nemzetiségű, függetlenül attól, hogy honnan jött. Ez egy politikai megvalósítás itt Romániában. Historiquement, on ne savait pas grand-chose. En fait, on savait le problème qu'il y avait eu évidemment avec Ceausescu. Voilà. Et on avait peut-être une image de la Roumanie peut-être assez noire, dans le sens que c'était un pays assez pauvre. Au niveau de la Transylvanie, on ne savait pas du tout le problème qui existait, mais au niveau des pays même, c'est vrai qu'on c'était peut-être une image un peu fausse qu'on avait de ce pays-là, et on voulait un peu... Ouais, moi je m'attendais plus à des je sais pas, des villes pauvres, plutôt sales, et je sais pas, des gens qui manquaient peut-être de nourriture, non, plutôt de nourriture ou de vêtements, alors que bon, c'est vrai qu'ici quand même, les villes, les villages qu'on a pu voir sont quand même chouettes, qui peuvent ressembler à certains villages de France, quoi. Et donc c'est vrai que pour nous, c'est assez surprenant. Bon. C'est l'image qu'on avait de la Roumanie qui était quand même assez noire, assez négative. Ou c'est peut-être un peu dommage que, étant donné que c'est quand même un meeting international, qu'il n'y ait pas plus de Roumains, je trouve, et pas plus de rencontres entre Hongrois et étrangers. Parce que finalement, on a rencontré quelques Hongrois parce qu'ils parlaient français, mais sinon, les gens restent plus entre eux, quoi. Enfin, les Hongrois. Je pense que chacune d'entre nous, dans notre cœur, on a envie de revenir. Ouais. Parce que on a vu un peu la Transylvanie, le problème de la Transylvanie, et on a envie d'en savoir plus sur la Roumanie en général. Ouais. Donc on part avec un petit morceau de la Roumanie dans notre cœur, je pense. I was talking to some lads in the first week, and they were explaining that they were Hungarian but they lived in Romania, and we were asking them for how many generations their families had lived here, and they said for lots of generations, and we couldn't understand why they still called themselves Hungarians, you know, instead of Romanians, because they've been here so long. And how did you get to know some friends, or? Oh yeah, it's been really good fun, because everyone here is so nice, and they kind of look out for you if you're a foreigner, and after I did a little bit on stage, everyone keeps coming up and buying me drinks, and they're really nice people. I like them. And what kind of experiences do you take with you home? Take home? Yes. Well, I've never been on a conference this big before. It's just amazing. There's so many different people, and wow, it's been a great experience. I knew that the Turks and Hungarians had relationships in the past because of the Ottoman Empire, and that Transylvania was also an interesting place for me. And I knew something in the history that the Hungarians came from the Huns, the empire.